Köszöntelek újra, kedves nézőim, kedves hallgatóim, az Erdélyi Krónikás YouTube csatornáján. A csatorna, amely rólunk szól, értünk van. Folytatom egy újabb résszel az Erdély történelme, Erdély története című sorozatomat. Tartsatok velem! Következzék tehát Erdély a világháború végéig. Most lássuk a háború menetét 1944 és 1945-ben. A szovjet fronton az első 2 évben győzelmeket arató Németország és szövetségesei visszavonulásra szóltak, és harcolva, veszteségeket szenvedve és okozva vonultak vissza. És közben a szovjet csapatok egyre inkább közeledtek Németország szövetségesei, Románia, Magyarország, Szlovákia és más szövetséges határaihoz. Ez megfontolásra adott okot a magyar és a román politikusok körében, hogy miként lehetne a legkisebb veszteséggel befejezni a háborút és kilépni, kiugrani a Hitler szövetségéből. Magyarországnak sok választási lehetősége nem volt, főleg, hogy 1944. márciusában német megszállás alá került. És 1944. októberében pedig a nyillas hatalomátvétel miatt még inkább alárendelődött a németeknek. Ellenben a románok, akik jó szokás szerint, és a történelemben már többször eljátszott csel szerint, a románok kiléptek a háborúból. Lássuk, hogyan is. Romániában 1944 tavaszán, nyarán az addig szinte teljesen passzív ellenzék fokozatosan aktivizálódott és felzárkozott az ifjú Mihály király köré. Diplomáciai úton próbálkoztak támogatást szerezni Antonescu megbuktatásához. 1944. augusztusában, mikor a Vörös Hadsereg már elérte Románia keleti határait, a király köré csoportosult román ellenzék elhatározta a döntő lépést. Az udvarba rendelték Antonescut, aki már közel 4 éve volt Románia tényleges vezetője. És a király felszólította őt, vagyis Antonescut, hogy fordítsa csapatait Németország ellen. Mivel ezt megtagadta, letartóztatták kormányának tagjaival együtt, és a király egy megbízható tábornokot nevezett ki miniszterelnöknek. Rádiós szózatban fordult a nemzethez. Elrendelte, hogy a hadsereg fordítsa fegyvereit Németország ellen. Ezt a gyökeres fordulatot Románia egyetlen nap alatt, 1944. augusztus 23-án végrehajtotta. Emlékszünk még, ekkor ünnepelte az 1989-es forradalomig Románia a nemzeti ünnepét. Utána lett ez az ünnep a Erdély Romániához csatolási dátuma, és pedig december 1. Tehát visszatérve, ez a gyökeres fordulatot Románia egyetlen nap alatt, augusztus 23-án végrehajtotta 1944-ben. És ezzel átállott az antifasiszta szövetség oldalára, ahol harcolt egész 1945 májusáig, vagyis a háború végéig. Az ország területén állomásozó német csapatokat lefegyverezték, és néhány nap múlva a szovjet hadsereggel együtt már Észak- és Dél-Erdély közti román-magyar határon voltak. Németországot és Magyarországot majdnem teljesen váratlanul érte Románia átállása, amely jelentősen megrövidítette a háborút Európában. Romániával az antifasiszta szövetséggel fegyverszünetet írt alá,
amelyben semmisnek nyilvánították a bécsi döntést, s kilátásba helyezték, hogy Észak-Erdély visszatérhet Romániához. Idézem. A szövetséges kormányok a bécsi döntésnek Erdélyre vonatkozó határozatát semmisnek tekintik, és egyetértenek azzal, hogy a békeszerződésben történő jóváhagyástól föltételezetten Erdély vagy annak nagyobb része adassék vissza Romániának. 1944. szeptember 12. A szovjet és a román csapatok benyomultak Észak-Erdélybe, október végéig elérték a trianoni román-magyar határt, ahonnan haladtak tovább Budapest, majd Ausztria és Csehszlovákia irányába. Most nézzük az erdélyi magyarságot 1944 őszétől a háború végéig. A szovjet és a román csapatok által elfoglalt területekre a front továbbhaladása nyomán román úgynevezett önkéntes rohamcsapatok nyomultak be. Ez a román felfogás szerint úgynevezett a felszabadított erdélyi területek. Ezek Székelyföldön és máshol is rémuralmat vezettek be, úgymond megtorolva a honvédség által a románok ellen 1940 őszén elkövetett cselekedeteket. Különösen Szárazajtán, Egeresen, Gyantán, Csíkszentdomokoson hajtottak végre tömeges vérengzéseket a Maniu gárdák, az úgynevezett önkéntesek. Az önkéntesek egyik szócsövének számító Dezrobírja, vagyis Felszabadítás című lap már szeptember 20-án ekképpen szólt a románokhoz, akik úgy érezték, hogy a megváltozott helyzetben ismét eljött az ő idejük. Idézem. Erdélyi románok, szabadságunkat tűzzel és vérrel szereztük vissza. A magyar tömlöcöt szétzúzzuk, a falvakat és városokat megtisztítjuk a német-magyar hóhéroktól. A 4 éves idegen megszállást kegyetlenül megbosszuljuk. Idézet vége. A szeptember végén hivatalba lépő román nemzetiségű főispán Marosvásárhelyen, a magyar többségű Maros-Torda megye székhelyén a következő szavakkal lépett hivatalba. Idézem. A magyarok által annyiszor bemocskolt erdélyi földön mától fogva egyetlen nemzetnek van létjogosultsága. A románnak. Ne legyen nyugta a román szívnek, és a román férfi ne engedje el fegyverét mindaddig, amíg Erdélyt teljesen meg nem tisztítottuk ettől a nemzettől. Idézet vége. Sok magyart internáltak, értelmiségieket, egyszerű embereket, s még fiatalkorúakat is, mint ahogy az utcán járó magyarokat is minden ok nélkül bántalmazták. Az internáló és a hadifoglytáborokban, amelyekből több is volt, például Földváron, Temesváron, Fogcsányon, Türgizsűn, az embertelen bánásmód és éhínség még meg a járványok miatt százával pusztultak el a fogvatartottak. A szovjetek is deportáltak magyar polgári személyeket, csak Kolozsvárról például több mint 5000 személyt. Meg a magyar hadifoglyokat is ejtettek, és németeket is. Ugyanakkor Románia úgymond kirakat politikát folytatott, a bukaresti kormányban kisebbségügyi minisztériumot szerveztek még 1944. novemberében, és a következő év februárjában nemzetiségi törvényt fogadtak el. Ez volt a nemzetiségi statutum. És ezután következett Észak-Erdély ideiglenes autonómiája. 1944. november és 1945. március. A magyarok tiltakoztak a visszatért román közigazgatás visszaélései és az önkéntesek kegyetlenkedései miatt. A tiltakozások hatására november közepén a román közigazgatást kitiltották Észak-Erdélyből, s szovjet katonai közigazgatást vezettek be. A szovjetek
Árnyékában helyi baloldali erőkből román-magyar vegyes kormányzat alakult az Országos Demokratikus Arcvonal irányításával. Észak-Erdélyben kettős igazgatás alakult ki. Jelen voltak a szovjet katonai hatóságok, míg a polgári kormányzatot és fokozatosan a közigazgatást is az Országos Demokratikus Arcvonal által megszervezett román-magyar önkormányzat képviselte szovjet támogatással. Nehéz helyzetben próbáltak meg urá lenni a körülményeken. Biztosítani a gazdaság, az ellátás, az oktatás, a pénzügyek, és még törvényhozás feladatát is ellátni, megszervezni. Létrehoztak például egy 17 tagú regionális kormánynak megfelelő szervet, az Országos Demokratikus Arcvonal irányításával, Észak-Erdélyi Központi Végrehajtó Bizottságát, élen egy román elnökkel és magyar társelnökkel. Ez egy ideiglenes állapot volt, amely az erdélyi magyarok körében éltette a reményt, hogy van még lehetőség akár a határok felülvizsgálatára is. Még nem eldöntött dolog egész Erdélynek a Romániához való visszacsatolása. A kommunisták számára az volt fontos, hogy az észak-erdélyi baloldali, a kommunista és kommunista barát kormányzatot kiterjesszék Románia egészére. A románok számára azért volt ideiglenes az állapot, mert remélték, hogy Románia teljes egészében visszakapja majd Erdélyt, a szovjetek a román és magyar félt egyaránt bizonytalanságban hagyták, hogy még minden lehetséges, de valójában azt a célt követték, hogy az általuk megszállt, úgymond felszabadított országok, Románia és Magyarország is bekerüljenek a szovjet hatalmi övezetbe. Ekkor jött létre a Magyar Népi Szövetség, és lássuk ennek kezdeteit. A korábbi Madoszból 1944. októberében a Brassai kongresszuson alakult meg a Magyar Népi Szövetség, rövidített nevén MNS, amelyhez csatlakoztak az észak-erdélyi magyar szervezetek is. Már az első kongresszuson nemzeti kívánságok címmel megfogalmazták igényeiket. Anyanyelvű oktatási rendszer, a magyarok részvétele a kormányzásban, teljes nemzeti egyenjogúság. Számos lapot is létrehoztak. Főbb vezető személyiségek voltak a Magyar Nemzeti Szövetségben: Balogh Edgár, Kacsó Sándor, Kurkó Gyárfás. A szövetség hangsúlyozottan baloldali, kommunista barát volt, de tagjai voltak elkötelezett demokrata érzelmű magyarok is. A román kommunista baloldali vezetés támogatta a Magyar Népi Szövetséget, de mint később kiderült, inkább felhasználta saját céljaira. A szovjetek 1945. márciusában elérték céljukat azzal, hogy Románia élén a korábbi tábornoki kormányokat felváltotta egy baloldali többségű koalíciós kormány Petru Groza vezetésével. Ez volt a Groza kormány megalakulása, és a román közigazgatás visszatérése Észak-Erdélybe. A szovjetek kikényszerítették a királytól, hogy kinevezze a Groza kormányt. Az új miniszterelnök kérte a szovjet vezetőt, Sztálint, hogy Észak-Erdély kormányzását bízzák az új kormányra. Ezt Sztálin táviratban azonnal jóváhagyta. Idézem. Tekintettel arra, hogy az új román kormány, amely most vette át az ország kormányzását, felelősséget vállal Erdély illő rendjéért és nyugalmáért, és biztosítja a nemzetiségek jogait, valamint a front szükségleteit ellátó összes helyi intézmények szabályos működését, a szovjet kormány elhatározta, hogy eleget tesz a román kormány kérésének, és az 1944. szeptember 12-én aláírt fegyverszüneti
egyezménynek megfelelően beleegyezik a román kormány adminisztrációjának Erdélyben való bevezetésébe. Idézet vége. A szovjet beleegyezés egyelőre csak a román közigazgatás bevezetéséről beszélt, ennek ellenére Románia bizakodhatott, hogy majd a béketárgyalásokon a javára fognak dönteni. 1945. március 13-án a román kormány kihelyezett kormányülést tartott a frissiben visszaszerzett Kolozsváron. És a kormányülés után nagygyűlést is tartottak, amelyen a kormány tagjain kívül Mihály király is részt vett. És a szovjet külügyi miniszterhelyettes is. Közben az erdélyi szociáldemokraták emlékiratot adtak át a nemzetiségügyi miniszternek, a Magyar Nemzeti Szövetség küldöttség a miniszterelnöknek a magyarok kéréseivel és sérelmeivel. Még a hónap vége előtt nyilvánosságra hozták a földreform törvényt, amely alapján kisajátítottak minden 50 hektárnál nagyobb földbirtokot, valamint azon polgárok földjét, akik külföldre menekültek, vagy Romániával harcban álló országokba. A törvény alapján az erdélyi németeket, a szászokat és a svábokat is teljesen megfosztják földjeiktől, és a magyarok egy részét is. Ezt további emlékiratokban és beadványokban sérelmezi majd az Magyar Nemzeti Szövetség. Később még újabb törvényekkel fosztják meg a magyarok egy részét jogaiktól és vagyonoktól. Állampolgársági törvény, meg vélelmezett ellenségről szóló törvény és hasonló törvények jelentek meg abban az időben. Közben végéhez közeledik a világháború Európában, s Románia elmélyíti gazdasági kapcsolatait a Szovjetunióval. Román-szovjet vegyes vállalatokat hoznak létre szinte egyik napról a másikra. A Magyar Népi Szövetség első kolozsvári kongresszusán Kurkó Gyárfást választották a szervezet elnökévé, és elfogadták a Magyar Népi Szövetség szervezeti szabályzatát. A kongresszus zárónapján nagygyűlést rendeztek, amelyen a kormány tagjai is jelen voltak. És itt Kurkó Gyárfás elmondott beszédével: mi nem akarunk fél Erdélyt. Címmel arra utal, amit a román kormányzat elvár, hogy Erdély maradjon egészben és főleg Romániában. Összefoglalva ezt a részt, kitűnik, hogy a világháborúban az antifasiszta szövetség javára bekövetkezett fordulatot kihasználva Románia már úgymond menetrendszerűen átáll Németország oldaláról a másik táborba, és ezzel megjavítja esélyeit a háború utáni rendezési esélyeit illetően. Az erdélyi magyarság számára a háború vége. Az úgymond felszabadulás helyzetének további romlását hozza a román közigazgatás helyreállítása és a félkatonai alakulatok önkéntesek miatt. Románia ezzel a lépéssel, hogy átállt Németországhoz, még egy év sem telt el, hogy a szovjetek oldalán harcolt, és a következménye az lett, ami még most is tart. Románia kettős politikát folytatott a kisebbségekkel szemben. Egyrészt befele megpróbálja jogaitól megfosztani, esetleg elűzni. Másrészt kifelé azt mutatni, hogy mennyire demokratikus nemzetiségi politikát folytatott. Ez a dolog mai napig is kísértetiesen így van. Akit sikerül, elűznek, és örülnek annak, hogy itt hagyta az országot. Aki kitart, és itt marad, az, mint ahogy a mondás mondja, a víz szalad, a kő marad. Fokozatosan a baloldal megerősödik Romániában, a szovjet megszállás árnyékában,
és a Magyar Népi Szövetség is egyre inkább bal felé csúszik el, és az erdélyi magyarság érdekvédelmi szervéből fokozatosan a román érdekek kiszolgálója lesz. Köszönöm, kedves barátaim, hogy ezt a mai részt is figyelemmel kísértétek. Remélem, hogy felfrissültek a már megszerzett emlékek, a már megszerzett tudás, aki pedig ezekről a dolgokról máig nem tudott, az remélem, hogy új tudással gazdagodott. Köszönöm figyelmeteket, és ahogy mondani szoktam, elvárlak a következő részre is. Addig is elköszönt tőletek az Erdélyi Krónikás, az Erdélyi Krónikás című YouTube oldal szerkesztője és létrehozója, az Erdélyi Krónikás YouTube csatorna, amelyik, ahogy már mondtam, rólunk szól, értünk van. Köszönöm figyelmeteket újra, sziasztok!